csak valaki nagyon keres engem. Ja, fölleteszem, oké, ciao. Basszus, milyen víz van itt? Ez hatalmas. Ja. Mintha itt lennek tengerparton. Azt nézd. Ja. Ebből is kellett volna egyet csinálni most ezt ide. Én veszem kamerával. Azt a hát mindjárt levisz minket. Igen, rendesen húz el minket. Azért akarják ezt lezárni. Hát de most visszafelé folyik onnan. Igen. Ennek nem sok kell, majd lezárják. Nem sok, igen. Ott a ház is a szegények. Meg. Itt az uniós nyársaló kemping. Ez pedig olyan aranyos kis park, nekem úgy tetszett.